Alávaló? Vagy? Ja nem, ez egy kurva ing. Jó. Hol a napi rendje? Jennifer levele. Na itt a napi rendje. Mint a rózsa, hogyha karmazsinja, fakul, szőke rózsa, húskorúság. Igen, megszakadt a tört csúfolt karda harcabűnös. Jó, köszönjük. Jó kis napirend, szépen versbe foglalva. Vespulával. Jó, erre. Na, szintezzünk csak akkor, ha már... A rektér. Főleg itt volt egy olyan, hogy a célpont nem mozog gerát fel, amikor az axiával, és növel az axi hatékonyság párbeszéd. Csak ez. Célpontra, igen. Igen. Jó. Csak azért tettem erre, hogy esetleg van ilyen párbeszédő sztori miatt kell használni, akkor tudjam. Ugye előbb se akartak beengedni, az axialat nem tudtam használni. Túl kicsi volt. With interest. Give me a week, please. Horson's no banker. He's an honest man. You pay on time, you get protection. You don't pay. Help! What you hollering for, stupid one? Milyen csicska lángos What you kapott. hoping for? A knight in shining armor? Close enough. Keep out of this, Greyhead, not your concern. Vespula új védelmet This kapott. fuel has got someone else's protection now. Really? Who's that be? Ez enyém. Mine offered her a better rate. All right. So, let's see if you're a good bargain or just cheap shit. Kardozás. Kardozás. Anyátok. Anyádat. Na jó van. Ide ilyen kell. De. Akarodj. Ez meg szétlő az IS. A rohadék. Megérdemelted, köcsög. Covered in blood, all of it. So much work for naught. No need to thank me. It was nothing. Sorry. Don't get me wrong, I'm grateful, but everything I had, I just lost. Don't know if you remember. We've met. I don't... Wait, I know you. You're that witcher I near clobbered with a vase when... Well... When you kicked Dandelion out. Through the balcony. Actually, he's the reason I'm here. Know where he is? Probably out whoring. That horse pheasant. That lying scoundrel. Ouch. What did he do to get your goat? Same thing as ever. Prize bullshitter came back, saying it was till death do we part this time. And no more than a week passed before I spotted him in Harbourside, strolling with some trollop on his arm. 'Twas the last straw. All those questions about the washerwomen at the bathhouse, then this. I beat him black and blue and threw him out on his ear. Kivel voltak? Nem, az kell legyen ez. This woman he was with in the harbor. Who was she? Claimed she was his niece from Kovir. Ha! Horvir, more likely.
Urvirba. Corset so tight her eyes were popping out her head. His too, come to think of it. An artist or a whore doesn't much matter as they're one in the same. Thanks for your help. A kikötőbe megyünk. Kikötőbe. Listen, when I find Dandelion, anything I should tell him? No. I mean, tell him he's a two-faced snake, but it would be nice if he dropped by. Menjünk beszéljünk Eli Hallal. Következő ringyóval. Hogy női csávász ez a Dandelion. Dandelion. Hoppá. Nyugi, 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 nyugi. Ajaj. Welcome. Do come in. Reméljük itt nem történt sem. I'm a friend of Dandelion's, looking for Eli Hal. You've come to the right spot. How might I be of service? Need something shortened? Patch your trousers, darn your socks. You Eli Hal? Brittany. Yes. Now pick your jaw up off the floor. Sorry, I thought Eli Hal was one of Dandelion's girlfriends. Oh, so it's that. Wait here. Nem mondod, hogy átöltözött. Any better? So you're... Eli Hal. Did you and Dandelion... I mean... How did you two meet? I met him one night in a tavern. He was blind drunk. Nem. Don't think I want to know what happened next. Vajazos nincsen, Oh, basszusom. stop. He wasn't so drunk as not to figure it out. Besides, men don't interest me. I told him that from the start. Luckily, Dandelion's an open-minded fellow. We had a lovely evening. He became a loyal customer afterwards. Kolát Dandelion tojára. visit your shop often? I tried many times to talk him into a decent doublet. Sadly, he'd only come in to get a button reaffixed or a hole patched. When did you last see him? Some time ago, he brought in one of Zoltan's jerkins, insisted I sew on an extra pocket. Odd as requests go, I had the distinct feeling he'd actually come to talk. What did you and Dandelion talk about? Azt hittem He megfogálsz a asked anything in Dandelion, de particular? nem történt Let me semmi. think. Had an ordinary chat, really. Although, indeed, he did keep asking about Kalkstein. If Dandelion and I hadn't laid our cards on the table at the start, I might have suspected he had a history with the alchemist. He spoke like a lovesick beau. In fact, he desperately wished to meet with him.
Kalkstein's in Novigrad? Wouldn't mind seeing Kalkstein. myself. You're too late, I fear. The witch hunters nabbed him recently, burned him at the stake in Hierarch Square. But as he perished, the goings on, impressive. Fiery beasts circled his pyre, then rose into the sky and exploded to form letters. Really? What did they spell? Radovid sucks flaccid cock. Lankatpöcs Radovid szájába. I know this is none of my business. Ja, ezt láttam, kellett volna Why do you- megkérdezni. Why do I dress up? As a child, I dreamt of becoming a Doppler when I grew up. I became a tailor instead. Discovered clothing. Costumes can express all the complexities of one's personality. I'm a Redanian countess one day, a dockside thug the next. That is true freedom. Have you never thought to become someone else? Even for a moment? Must be horribly boring being a witcher all the time. I managed to stay Arra, interested. hogy valaki más legyen, ott a farsang. Azt mondom, ennyi Thanks for elég your volt. help, and nice to meet you. I can help with much more. If you need new trousers or a vest, you know where to find me. Oké. You a refugee? You look lost. Jó. Akkor még Marabella. Molly. És Rozavár. Nem tudom ki az, remélem ők már tényleg nők lesznek. Szép lett volna a Dandelion-t megfogázta volna itt a faszi. Betömte volna a réseket. A húzatos réseket. Eternal fire, protect King Radovid. Mi van itt fodrászat? God, the Reapers come from Na. Ez remélem nem mint Dandelion-nél. Excuse me. Say- I'm looking for Marabella. I am she. Wait outside. Class is in session. Sorry, can't wait. Hear about Dandelion. I'm Geralt, and I'm... Geralt, I know you. Fine. If you're eager to join in the lesson, you're welcome to. Children, sadly the Ratcatcher has a fever today, but in his stead, we're honored to welcome a Witcher, who will now tell us about his trade. but... Yeah! This is grand! You shan't disappoint them, will you? Mindig is ilyen hajat akartam. So, who would like to ask the first question? Me? What's it mean that witches are lecturers? You shouldn't listen to everything people say about... Means they go to sleep early. Oh, so that's why Mum went to tuck that witcher in. Children, what's the meaning of this? Next question. Is it true witches kill kings? A man cursed who's turned into a monster a witcher might have to kill, even if he's a king. So King Foltest was a monster. What's it like to cut off someone's head? Can you show us how to cut off a head? Kill Oh, with yeah. oil It's a- potions? Enough. That is all for today. Gather your things and I shall see you in the morning. Yeah! Bid farewell to Master Geralt. It's great you came. I'd have rather had the Ratcatcher. Okányfogó. So please do tell me, Ez az egér. why are you here? Macskafogó. I know you saw Dandelion recently. Oh yes, longest afternoon of my life. He read you his poems.
No. We peruse the illustrated guide to fungi. Maybe... No. Won't even try to guess why he wanted to do that. Mold. That was his interest. When his hand abandoned my knee to point at a figure of penicillium, I knew the fire between us had died. Permanently. See Dandelion after the fungus incident? No. I even considered granting him another chance. His heart of hearts is pure gold. He simply needs a bit more discipline in his life. But he never came back to see me. So I thought if it's done, it's done. Thanks for your help. Farewell. Na, mindjárt még egy szintet lépünk. Mennyi könyv. Padladák és imádszok. Mindenkit és mindent is kirámolunk. Bestinárium, meditáció, para. Küldetések, Novigrad. Másodtól kell olvasni egyelőre. Na, gyerünk Mollyhoz. Ebből kikötő lesz. Kikötős csaj. Itt is látnak érdekes dolgok. This baronet's La Valette's villa. Shouldn't interest you. The Baroness don't mingle with just anyone. Don't worry. I'm here to see your chambermaid, Molly. Out of the way. Baroness is riding out. Be gone. Geralt of Rivia at my doorstep? Surely this is no chance encounter? Greetings, Baroness. Greetings, General. You're right. I'm here for a reason. There's no mistaking you. But for etiquette's sake, Mary Louisa La Valette, an Imperial General and a Witcher meet, and know each other. Surprising. We've met before. And how? Imagine this, Louisa. The Emperor desired a chat with the Witcher. I, too, was fortunate enough to meet him then. So Geralt of Rivia now works for Emperor Emhyr. Interesting. Has Var Emry sent you to rid Novigrad of monsters? Looking for a girl named Molly. Heard she works here. My maidservant. I'm afraid she's currently at the home of my dear friend Patricia Vegelbud. Perhaps Geralt could accompany us. He could speak with Molly at the races. Is that something you'd consider, Witcher? Care to partake of some sophisticated diversion? Inkább magam mennék, My köszi. own way to the Vegelbud home. Very well. Perhaps I can convince you to join me later at the races. I shall keep an eye out for you. Na, akkor viszont egyedül megyünk. Még beszéljünk Rosettával. Rosettával.
What Na? do you want? Én vagyok az új szakács. Ez jó lesz. I'm the new cook. And them pointy things sticking out behind you, they your cleavers? Eltaláltam. Away with you, vagrant. Ki akarod próbálni? Ja, fasz. What's it like? Beheading a king? They let him Szóval akkor nem engednek ide be. are afraid to leave their homes. Black ones, Danians, Lesz a titkos bejárat, mibe? Nem sok kellett. Something here, right? Vízi bánya. Gave me. Elmész a faszomba. Nézd meg, fasz meg. Meg fog döbbeni. Ki kell mennem utat csinálni. Kell egy meditáció. Ez visszatöltötte a HP-nkat. Nyomunk egy mentést. Tipőnk meg van sérülve. Oké. De köcsög. Miért nem üti? Jézusom, gyere! Eci, a faszomat. Anyátokat. Köcsög. Bunkója. Sárral dobál. Na jó. Oké. Szopás. Ez... Topóka, nyalóka. Nézd meg, az meg szétkúrna. Miért olyan kurva erős ez a vízigenyó? Nyom már! Átváltod, bazd meg! Gyerünk! Lem van a földön. Nem lehet oda rohanni, hogy leszúr.
Ott pacakszik, bazd meg. Így mozog Geralt ilyen lassan. Az ki van, geci. Mi az, hogy vízi kurvát nem tudok megölni? Miért nem? Na végül. Miért nem? Jó. Akkor nem menj oda ledöfni anyádat. Hülye idióta. Geralt, bazd, de még... Hátra lököm. Jó. Igen, ezt akartam. Jó, hát akkor nem kell meglökni. De nem fut oda, bazd meg, hogy leszúrjak neki egy... Ez egy baszkalap, ez a Geralt. Az. Elugrottam, geci, és semmi. De hogy erre meg nem lehet nyomni küvégből vízi kurvára. Vízi ribanc. Na gyere! Jaj, Istenem, bazd meg az anyádat. Fél nap rám megy, hogy 3 ilyen idiótát megölje. Én ott vagyok, hogy semmi hát. Van egy kis szeletkenyér vagy valami. Bazd meg. Itt minden. Van itt minden. Hogy is van? R betű. Adunk pár gombócot. Lehet, hogy kurvára rossz irányba jövök, de... Majd végig megyünk. Kurvára rossz irányba jöttem. Ó, hogy... Azt... Alma. Jajhoz akartam volna fölmenni. Talán egy párd. Párd nem. De ide. Találd meg a módját, hogy bejuss a villába. Hogy jutok be abba a villába. Jöttem. Erre nincs semmi. Gondoltam volna, hogy innen alulról kell bemenni. Úgy látszik, hogy kurvára nem. Ez. Ó, ott a varázslatok. Hogy itt ennyi van. Ami jó kis tudtat adjál legalább. Oké. Mi van a ládában? Kötél. Ez... lófasz. Lófasz, de abból sok. Lovassági csizma. Farkas ember párla. Tarok rá. Ide kurva
Erre nem érte meg lejönni. Időhúzás, köszönöm. A rohadt villába kéne. Küldetés. It's Lady Varatra to you. Mitől frissült a küldetés? I advise you to sod off, Sugarpuss, before I report this to Papa. Oké. Akkor viszont most már be tudunk menni. Lehet, csak meg kellett várni, hogy este legyen. Why are you here? Answer this instant or I'll summon the guards. Sorry, ribbons. miss. I'm Geralt, a friend of the bard Dandelion. Geralt of Rivia? Geralt of Rivia? The ballads? What are you doing here, vagrant? How'd you get in? I let no one in the front, my lady. I swear it on the great sun. Not a word. I'll handle this. Hold your tongue, sir. This is Frederick Francis de Bergerac, my new swordplay instructor, correct? Show him to the training room. I shall join him shortly. But miss, he just claimed Nekem to be the gyakorló cop. helységet. He is. Geráltnak. See, Frederick, did I not warn you not to jest with the guards? They haven't any sense of humor whatever. Now take Master de Bergerac to the training room, quickly. As you say, miss. Popka lefele. Köcsög. Azt mutogat ez. Won't you realise what you've gotten yourself into? Hope so too. Na, haladjál, nem érünk rá egészen. Köszi. Shows no mercy once she grips a sword. Grab a wooden one. Take care not to Szokás hurt. szerint tastázunk egy kicsit. Hoppá. Nekem akarja megmutatni, mitől döglik a légy. You're my new instructor? Well, Papa clearly went out of his way this time. Wood, to start with. I must know your worth. Na, mi lesz itt? Jézus! Az ennyire kisgatyába is lehetnék. Nem olyan el kell csapni a ribit. Ez nem lesz nehéz, hogy látom. Hoppá! Perry! Micsoda Perry? Az mellé ment. Miért elrúgtuk? Anyádba. Oké, akkor nem perrizgető. Csak fél HP-ra kellett verni. You're much better than the last one. I'm not actually your swordplay instructor. Really? Then who are you? And how on earth did you get in? I'm a witcher. I'm a witcher. I'm looking for... A witcher? A witcher? Splendid. I always wanted Micsoda to be angol here. This akcentus. is so exciting. Aszkeri, de angol akcentus. What the... Na szarom, én őt keresem. But we ought to discuss that another time. Came to ask about your rhetoric tutor, Dandelion. Rhetoric tutor? Good one. Retorika That is why Papa oktató, hired Dandelion. him, but not at all what the bard had in mind. Ez He komoly mostly played cucc. his lute and sang for us. I believe he thought he was wooing. Mean he wasn't?
But you had some sort of relationship. If you call him chasing after me a relationship. Even so, there was nothing between us. Seems my sisters had a bit of fun at our expense. But enough chatter. Stand and fight. I demand a rematch. Hát akkor egyszer ütött meg, de akkor is azért már hagyta anyádba. Most viszont megütött a kis Rivi. Hátra. Hátra. Lehet, hogy heavyvel kéne neki menni. Nézzük a heavy-t. Ami azt kivédi. Vagy... Kinek futogatsz? Ki van ott? Kis tanol, geci. Lesz tanol a csal. Mi mutogat? Anyádnak mutogassák, de hülye. Ez meg... Jó. Ha nem tudom párizni. Mindjárt még megöl, majd figyeld. Figyelj! Mondom. Urulj! Új! Azt csecserugtuk. Az most szilikon csecsekkor kidurrant. Ki nem fizetem. Gurul. Anyádba. Milyen tarkos lenyomott a csaj. Jobbros. Ez a Geralt nem kíméli attól függetlenül, ez egy csaj. Hogy már berúgtuk kétszer. Fancy giving me a few private lessons? Hagyjuk el magánoktatásokat. Nincs annyi pénz a dobja. As you wish. What are you two lovebirds whispering about? You asked about my relationship with Dandelion? Well, here's the mix-up's mastermind. Edna var Atra, the greatest mischief maker north or south of the Yaruga. Összekeverte őket. Wait a minute. Mean to say Dandelion mixed you two up? On occasion, yes. Nem is őt csinálta meg, hanem őt. Would quickly set him straight. If you'd shut your catty mouth for a moment, dear little sister, I could explain. Edna sent Dandelion some love letters. She signed my name. Conceited as he is, naturally he fell for it. I was left to repel the aging bard's advances. Rosa, I had the best of intentions, you know that. I felt you needed help taking the first step. Pipiskedés van itt, úgy érzem, pipiskedés. He'll next sing at your funeral if you don't stop it right now. Ezt lopom, ezt a szöveget. Júj! Kus legyen. That's a mentor. Strong and decisive. Perhaps it's time I Következő dal a temetéseden fog szólni. I just want to know one thing. Either of you seen Dandelion lately? Edna might have. I certainly have not. My dear sister, I would never spend time alone with a man for whom you burn with a secret passion. Burn with passion? For one who incessantly praises another woman's talents? Afraid I've more sense than Csirkeharc. Csirkeharc. Nem lesz itt hajtépegetés. Who'd Dandelion sing about? Know anything about her? I believe she's a poetess, or Trebaritz. Very skilled and exceptionally talented, of course. But who knows? The bard might have invented her just to make us jealous. Pitiful chorister. I'd say it worked. You've gone all red in the face just talking about it. Your face will be red when I scratch your eyes out. Nem lehet megnézni, nem lesz a kis bunyó. Semmi. Menjünk a picsába. But I've got stuff to take care of. Exceedingly nice to meet you. Please come again.
Well, can I expect any more lessons in future? Ajaj. Ez azt jelenti, hogy digidugi, ez meg azt jelenti, hogy top le a picsába. Sajnálom. Sorry, Rosa. Szívem már más. Can't at the moment. Farewell then. Oh, payment for your time. 50 koronák. Egyszer hol volt rajtunk? Ez is mit olyan bohóc ruhának tűnik. Jó van már. Tűz. Voltagatás. K-Swex. Kessen. Jó, hát akkor itt végeztünk. Menjünk a birtokra. Az, hogy mindig itt sikálja a földet. Nézzük már körbe. Csak könyvekben. Könyvek. Pipa. Diplomáciai jelentés. Ez még valami lehet. 500 szári. Nem 500 szári, 500 szári. Felségének emírnek, Briesznek, Nivgár császárának. Biztos. Majd elolvassuk. Este lefekvés előtt. A cipőt meg kéne javítani. Illetve kéne, az kéne nekünk. Valamire kéne pontot tenni, fejleszteni. De mit? Ahhoz, hogy itt tovább tudjunk menni, még itt 5 pontot kéne tenni, összesen van. Ahogy megvan az 5 pont. További 2 pont kell. Kéne húzni az erős támadást is furra. Illetve még a Quint is ki akarom húzni. Jó, de itt tegyünk akkor az erősre. És akkor így jók vagyunk egyelőre. Meg a cipőt majd valahol meg kéne kalapálni, mert mezitlábas hobbitok leszünk itt a végén. Az micsoda ugrás volt. Tiszta atletika. Előbb elfutottam egy nő mellett, és olyat ide fingargetsz, hogy majd leestem a székről. Mini, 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 mo. Szemő lesz a mi emberünk. De itt nem tudok javítani, bazd meg. Ezt a sok szart eladom. Ezt is. Queen erősség. Jó. Kovácsmester kéne. Kovács, Szabó, Nagy. Hol van itt Kovács? Le fog esni a cipő a lábunkról. Nincs. Egy darab kibaszott Kovács ebbe a rohadt városba. Jó, nem baj, úgyis oda el kell menni a picsába. Így akkor lemegyünk ide. Megjavítjuk a cipőt. Meg ugye ruhát, amit kell. És akkor megyünk tovább a birtokra. Hervadó virágok. Itt a lányokra céloz, hogy hervadó virágok. Elég kedves. De várjunk, ezzel oda vezet. Kurva jó, én még a pontokat követem.
Rossz irányba jöttem. Szóval. De hogy a picsába fog fel? Itt. Lehet köcsöggel. Gyere, keszeg! Déba keszeg! Hol volt egy keszeg vajon? Itt nem teheted. Ja, nem lehet vágtatni. Okay. Ha lehet, hogy gyalog gyorsabb vagyok. De most már. Előkelően belovaglunk. Egy kovács. Akkor nem kell oda menni. Na jó, szálljunk le erre a lóról, mert... Basszott lassú. Na. Köszönöm szépen, nem érdekel. Nézzük meg a mesteri páncélt. Hát tudjuk, hogy hol kell elkészíteni. Ez nem itt lesz. I did get my journeyman's papers, but I've yet to make anything akin to a masterwork. Az ugye arra a másik szigetre kell menni majd, de hát level 16 kéne. Guildsmen claim there's no one better anywhere south of the Ponta. Jó, most zárod. Akkor itt tudunk javítani. Jó, a cipőt kell. 55-be kerül. Mennyi lehet az egészet megjavítani? 171, felejtsd el. Hogy mondjuk 55%-os, 88, 66, 55. Na jó, nézzük meg. Rájavítok, ez 65%. Javítsam meg az összeset. Mit nekem? Mit nekem? Hiányzó összetevők. 16-os ruha. Ezeket meg úgyse tudjuk legyártani. És jó. Let's go! Tovább. Szia. Na. Ezt a zöldet leveszem, mert csak össze fog zavarni. Ó, 8. 1000 lépésre vagyunk. Csak hogy hol van már ez a Dandelion. Megtudtuk, hogy nem vázik. Úgy felszívódott. Itt már viszont lóra pattanunk. Itt már lehet majd vágtázni. Gyere, keszeg! Keszeg! Gerált, keszeg, keszeg, gerált. Nem akar felülni a lóra. Oké. Ez gond. Most itt miért nem tudok vágtázni? Belemegy a fába, geci. Úristen. Soha nem érünk oda. Na végre. Ez mi? You again? Want some more? Bruises on your ass, Hilo? Ja, ezt hizeltük el. On God, I say, victory will be mine Picsáztuk this el. time. I've practiced with shield and sword. Many a headless scarecrow round here. Heed my warning and stand and fight. Most újra basszuk el a fejét. Gyere. Hakolt föl. Hakolt föl. Gyere. Most remélem fognak megtámadni.
kéne törni a nyádba. Mögé kell kerülni. Hát, ennyi volt. 2 ütés és feladja. Yes, but next time. Chicken. Go back to Mate Bilberry and apologize for being an ass. Quick, before I change my mind and break your bones. We shall meet again. 3 a magyar igazság, úgyhogy még egy jöhet. Lehet, hogy az kéne, hogy asszomat a keszekbe. Átúszok ezt a szart. Csóról nem tud úszni. Azok csak növények. Az mi a faszom ott a vízbe? Halló. Nézzük csak meg. Az Lutinho. Köszi. Hülye vagy. Hülye vagy. Mi a faszom az? Apám. Köszi. Jaj, ne, ez bohóc nadrág lesz. Jó rógerát, hogy néz ki. De már faszom. Miért? Ja, hogy ja? Ja, eddig ez volt csak Legendary-be. Be tudunk tenni 2 szológiát. Axial erősség. Volt még itt más is? Más nem volt. Azt az egyet nem vágom, hogy ezüstkardot azt honnan fogok tudni szerezni. Acélfegyvert adogatja, de ebből még egy darabot nem találtam. Na mindegy. Valahogy csak lesz. A bestiákat akkor kicsit nehezebb lesz majd öldökölni. Ennek a sebzése mondjuk 99-ig, ez még gyengébb az acél. Na mindegy. Let's go tovább. Na azért ez a nadrág már egy kicsit jobban néz ki. Ez a budgyos izé. Bohózgatja. Ez már tetszik. Ez már tetszik. Itt már hívom keszegetve vele, gyorsabban haladok. Hol van? Ura, hogy mindig úgy teszi le a játék, hogy nem látom, hogy... Nehogy észrevegyem, hogy leszpónolja. És nem az, hogy ide fog. De egyszer úgyis elkapom. Azért ez a játék még mindig megállja a helyét, a grafikában meg úgy mindenbe. Képes, hogy 2016-os. Run along home with the rest. Sir, show some mercy. We've not got nowhere to go. For us, it's Novigrad or death. Bár ugye vannak hozzá grafikai patchek, mert még durvábban néz ki. Legalább beletek takaró, hogy felnyássallak. Engedd át őt, vissza kell mennetek. They seem desperate. Let them through. Can't see any harm in it. Fucking hell. How many times have I got to Na, repeat? azt hiszem itt megint szét, hogy rúgjak egy segget. Miért van az összes katona ilyen köcsög? Let these people pass. Yes, sir. Ez jó, hogy ezt az axi-eret fölhúztam kettesre. We got nowhere to go back to. Novigrad. That's a chance of a new life. Stay off the roads.
Liable to run into another patrol. Shan't be taken like that again. We'll be as careful as hares in a field bared by winter. Vakodul, mint Nyuszi a téli tarlón. Casting a different mold than us. More Ezeket like the írom. girl that lies in the tomb neath Crookback Hills. Tomb's in a cave in a hillside. Down Warren's at the foot of the hill. Folks say treasure inside's a sight to behold. Huge hoard. Might find something that suits you. Good luck. Good luck. Na. Akkor vissza a lóra. Ez valamilyen térő volt. Én megyek föl. Nem ugrik, bazd meg. Nem ugrik, geci. Nem hiszem el. Ó, a Space. Rá egy 3 másodpercre ugrik el. Szerintem láb nélkül nagyobbat ugranék, mint keszek. Hol ez a... Oké. Ne ugorjál föl, te se. Ó, Geralt, hogy... Az Isten megáldott. Kivel kéne beszélni? Vele. We meet again, Witcher. Yeah, managed to get here. Truth be told, hard to miss an estate this grand. My father owned a similar estate in Bruges. As a young girl, I traveled there often to ride. Shall we look at the horses? Do you like horses, Geralt? I guess so. Called every horse I've had Roach. The grey mare is Cantarella, sired by Cahir, the champion from Vol. Az első keszeget. For horses too. My coin's on the Black Stallion, Nemrod, purest Nilfgaardian stock. Surprised he didn't salute you, General. Stock, telivér. Is Molly a horse? Pardon? I did come here to see Molly after all. Patience, Witcher. She ought to arrive soon. I asked Molly to join us as soon as she was done with her chores. Molly and Ló. All depends what you asked her to do, milady. But I don't really have a Akár, choice. Lócs lehet. Akkor ez nem volt opció. No is not the word. Morvran's a true expert. I find them to be far more honest than men. Must say, I'm curious how you manage in the saddle, Witcher. Mostly just try to stay in it. What would you say to a little race? Not what I came here for. Don't make me beg, Witcher. Tell you what, win, and I shall give you my finest saddle. Made in Nilfgaard proper of beautifully tanned leather. Akarok versenyezni vele. Asszomat. Viszont nyerhetnék egy nyerget. A lóra. Jó van, gyere bazd meg. Wouldn't mind seeing if your knowledge of horses translates into riding skills. Well said. So, which steed do you choose, Witcher? Ja, hogy nem is a sajátommal. Sötétpert, nem meg Rupert, mennydörgés, nem Ród. Ez a mennydörgés, ez tuti olyan, mint a Family Guide-ban, míg a halál el nem választ nevű ló. Inkább kihagyom. Legyen a... nem Ród. Nézzük. The black's your favorite? Let's see what a Nilfgaardian stallion's made of. I'll not race. However, I will wager on a winner. The grey mare's my choice. In that case, I shall try my luck on the Zeracanian Bay. I see no point in delaying this. Let's begin. Let's begin. Na nézzük. Remélem valami rüheset választottam.